Zsolt megéleszte kiskését. Majd megtörli a törlőkendőbe. Előveszi szendvicsét, majd kettévágja. Alaposan kettévágja. Zsolt a kis szendvicsét, majd Flegmán néz vicára, miközben vajjal megkeni a zsemléje egyik végét. Zsolt kicsi ideges, majd beleszúr a szalámiba, felvesz egy párat, rátesz egy-két, 4 szelet szalámit, a sajtot azt már dacból, idegből rakja. Úgy néz vicára, csodálatos vicájára, mintha meg akarná ütni. Pedig ugye Vica nem akar mást elmagyarázni a Zsoltikájának, mint azt, hogy ő mennyire utálja a narrációt. Zsoltika fél órával ezelőtt is pontosan értette, hogy Vicuska miért utálja ennyire a narrációt. De ez Zsoltikát egyáltalán nem idegesíti. Egyetlen dolog idegesíti Zsoltikát, hogyha Vicuska idegesíti Zsoltikát a narrációjával. Mert Vica ezt a narrációt dedós módon csinálja, nem pedig úgy, mint Woody Allen, profi módon és szórakoztatóan. Zsolt és Vica. Igazából nem Zsolt és Vica. Ez csak az írók által kitalált fantázia nevük. Valójában 2 színész, akik most úgy tesznek, mint a haragudnának egymásra. Mindketten előre megírt szöveget adnak elő, nem kevés gázsért. Aztán itt van még az operatőr, aki nagyon unja már ezt az egészet. És semmi másra nem tud gondolni, mint a Zsolt által készített szalámi szendvicsre. És akkor a rossz indulatú narrátorról még nem is beszéltem. Nem is vagyok rossz indulatú.